A teniszező nénik és a bácsi nem az iskolás lányriport vagy a hadd viszkessen haver következő epizódját jelzik. A szereplők a 315-ös BMW nagyszerűségét mutatják be egy korabeli reklámfilmben. A promóció tárgya az E21-es típus, amely 1975-ben mutatkozott be. Sokáig nem lehetett tudni, mi is lesz a neve az új BMW-nek. A 3-as mellett a 4-es elnevezés is közszájon forgott, aztán a 3-as nyert. A BMW már akkor is megtévesztő típusjelzéseket használt, mivel a 315-ben 1006-os és 75 lóerős motor volt. A sorozat csúcsán a 323i trónolt, mi pedig vigasztalhatatlanok vagyunk, hogy még sohasem vezethettük a 6 hengeres sportlimuzint. Az E21-es sorozatból egy szemfüles német cég ráállt a tetőkeretes kabriók gyártására. Aztán a BMW azt mondta, hogy ennél ők jobbat is tudnak, és a második generációból kihozták a gyári nyitott tetőst, amivel leáldozott a Bauer kabrióknak. Az E30-as reklámja már Dieter Bohlen és Thomas Anders korában született, de visszaköszön benne az a tartózkodó korrektség, amivel az elődöt is népszerűsítették. Ebben az automobilosztályban rendkívüli vezetési élmény nyújt a kétajtós 3-as. Duruzsolja a PR csapat, amiben kivételesen nem túloztak a reklámozók. Az E30-as típus nem spórolt az innovációval. A 6 hengeres motorokat elektronikus befecskendezés etette, modern elektronika segített a fogyasztás kordában tartásában. Volt még check control a legbiztonságosabb vezetésért, és szervízintervallum kijelző az autó igénybevételére szabott karbantartásért. A BMW az E30-al egyenesen sziporkázott, ami a választékbővítést illeti. Az elődnél a monokultúrás kétajtós karosszériára szavaztak, de a második szériából 4 ajtós is rendelhető volt 1983 őszétől. A 324D volt az első dízel változat a 3-asból, soros 6 hengeres dízelmotorral. Az E30-ból 1985-ben megjelent a Cabrio és az első összkerékhajtású széria BMW, a 325iX. 1987-ben a Touringra keresztelt kombi debütált, és még nem is beszéltünk az M3-ról, amely 195 és 238 lóerő közötti teljesítménnyel több evolúciós fokozatban létezett, akár kabrióként is. Az évek során egyre szélesebbek lettek a BMW vesék, de szerencsére az autó nem hízott olyan ütemben, mint a jellegzetes hűtőmaszk. Az 1990 végén bemutatott 3-as sorozatban közös borítás alá költöztek az ikerfényszórók. A műszerek alig változtak, de ennél a típusnál átpozícionálták a két ajtóst, és nem az olcsóbb alapmodell szerepére kárhoztatták, hanem kupéként vezették be a piacra. Az M3-ban 4 helyett 6 henger tombolt, 286, majd 321 lóerővel. Az E36-os sorozatból 3 ajtós kompakt is született 1994-ben. 1998-ban a Derrick táskák okoztak meglepetést a modellváltáskor. A fényszórók aljába rajzolt könyvzacskókat 2001-ben szolidabbra vette a gyár. Ez a 3-as már luxus felszereltséggel is kapható volt, jó pénzért a BMW DSC menetstabilizáló elektronikát, kormányról vezérelhető rádiót vagy memóriás bőrülést is beszerelt. Az M3 pedig 343 lóerőre combosodott. A dízelek között a 330D volt a király 6 hengeres, közös nyomócsöves motorral. Az 5. generáció az E60 kódjelet viseli. Világpremierje adásunk előtt néhány nappal volt a Genfi autókiállításon.